Sziasztok! Ebben a videóban a légzésvédelemről, a por elleni védelemről lesz szó. Én a videóimban sokszor beszéltem már nektek a munkavédelem fontosságáról, de a légzésvédelemről nem, és nem azért, mert szerintem ez nem fontos, és még csak azért sem, mert elfelejtettem volna, hanem azért, mert a múltban én már többféle légzésvédelmi eszközt próbáltam, és egyik sem vált be igazán, ezért nem volt, amit tudtam volna ajánlani. Most viszont találkoztam ezzel a Basecamp maszkkal, és ennek kapcsán végre előhozhatom a témát. Meg fogom mutatni a videóba azokat, amiket én eddig próbáltam, és elmondom azt is, hogy nekem azokkal mi volt a gondom. Elmondom azt is, hogy egyáltalán miért fontos a légzésvédelemmel foglalkozni, meg megmutatom ezeket a Basecamp maszkokat. Hogyha érdekel a téma, tarts velem ma is! Először is a légzésvédelem fontosságáról a barkács műhelyekben. Hát a barkács műhelyekben leggyakrabban porral találkozunk. Ugye ez a fémmegmunkálás során is jelentkezik, amikor fémet vágsz, vagy köszörülsz, vagy csiszolsz. Ugye ilyenkor magának a fémnek is tulajdonképpen a fém is porrá válik, meg hogyha sarokcsiszolóba fogott köszörű vagy vágókoronggal köszörülsz, illetve vágsz, akkor maga a korong is kopik, és az is port képez. Tehát ugyanezt történik nyilván egy gyors darabolónak a korongjával is, az is ugyanúgy porrá változtatja a fémet is, meg magát a korongot is, de valójában még a plazmavágó is egy nagyon finom port képez, tehát tulajdonképpen a fémmegmunkálás során szinte bármilyen munkát végzünk, ott fogunk porral találkozni. Ever since I first met you, baby. És hát a másik anyag, amivel a barkács műhelyekben gyakran dolgozunk, az a fa. A fa megmunkálás során ugyanígy szinte minden munkafolyamat során por keletkezik, hogyha fűrészeled, gyalulod, csiszolod a fát, mindegyiknél ugyan valamennyire különböző szemcsenagyságú, de valamilyen por keletkezik. You know, I knew you were the one. Can't seem to keep my mind off you, girl. Hát miért rossz ez nekünk? Szerintem mindenki tapasztalta már, és érezte is már, hogy ez nem jó neki, amikor egy hosszabb fém vagy fa megmunkálással töltött munkanap után köhögsz, kapar a torkod, még másnap reggel is poros váladék jön az ember orrából. Hozzáteszem, hogy ez még a jobbik eset, a pornak az a része, ami ugyan bejut a tüdőbe, de aztán a tüdő valamilyen módon ki tudja dolgozni magából, az még a jobbik eset, de a pornak sajnos nem minden része ilyen, és egyszerűen van olyan része a pornak, ami nem jön vissza a tüdőből, hanem bent marad, és tartósan problémákat okoz. A fiatalok általában ezzel nem foglalkoznak, hiszen nem éreznek semmit, mi mindent kibírunk, csak aztán ez hosszú távon egyre inkább csökkenti a tüdőnek a kapacitását, meg egyéb problémákat is tud okozni. Ahogy az ember idősödik és egyre több port beszívott az élete során, akkor jönnek elő a hosszú távú problémák, ezt jobb megelőzni, és ezt úgy tudod megelőzni, hogyha nem lélegzed be ezt a port. Ezt hogyan lehet elérni? Hát valamilyen maszk vagy állarc viselésével, ami nem engedi be a port. Emellett nem csak a por, hanem a különböző gőzök és gázok is problémát okozhatnak, de ezekkel azért egy barkács műhelyben jóval ritkábban találkozunk. Sokkal inkább egy autófényező műhelyben jelent mondjuk problémát a nagy töménységben jelenlévő higító oldószer jelenléte, amit szintén nem egészséges belélegezni, de ezek a barkács műhelyben ritkábban előforduló esetek, és ezek ellen valamivel nehezebb is, vagy minden esetre komolyabb, illetve drágább eszközzel lehet védekezni, úgyhogy ezekkel most nem fogunk foglalkozni. Most ebben a videóban főleg a por elleni védekezésre koncentrálunk. Ahogy a videó elején már mondtam, én eddig azért nem foglalkoztam mélyebben ezzel a témával, mert ugyan próbáltam már egy csomóféle por elleni védőeszközt, de semmi nem vált be igazán, és ezért nem tudtam nektek igazán jót ajánlani. Most megmutatom, hogy mi az, nagyjából mi az, amit eddig próbáltam, és hogy azokkal mi volt a problémám. Ugye vannak ezek az ilyen nagyon egyszerű
orvosi maszkok, hát egy ilyet is felvehetsz, de valójában ez nem fog semmit érni, mert egyszerűen ezt nem lehet olyan erősen, olyan jól záróan az ember arcához igazítani, hogy mellette ne menjen be a levegő, illetve a por. Ez nem is erre való, ez arra való, hogy például egy kórházban, amikor te tüsszentesz vagy köhögsz, akkor a belőled a kórokozók ne terjedjenek szét a levegőbe, de a belélegzés során a levegőt maga mellett is beengedi. Ugyanez érvényes az ilyen házi gyártmányú, ezt a feleségem varta, cápaszájas textil maszkok esetében is. Ugye ezeket mind a kettőt a Covid miatt szereztük be, illetve ezt amiatt csinálta a feleségem. Ezzel ugyanaz a probléma, ez egyszerűen nem zár körbe az arc körül annyira, hogy csak rajta keresztül jöjjön be a levegő, hanem mellette is bejön, és ezáltal bejön a por. Tehát ezek nem alkalmasak ilyen légzésvédelmi célokra. Az első olyan kategória, ami alkalmas lehet, azok ezek az ilyen szelepes, eldobható maszkok. Ez már itt fölül az orrnál is ráigazítható, meg olyan a formája is, meg ugye ez a gumia is így a fejen alul és felül két helyen szorítja hozzá a fejhez, hogy ez már alkalmas lehet arra, hogy valamilyen szinten a por elleni védelmet nyújtson, de hát azért a tökéletes záródást ezek sem feltétlenül tudják biztosítani, minden esetre azért ezek már alkalmasak arra, hogy egy részét a pornak kiszűrjék, tehát ezért ez több a semminél, de azért ezeknek a legnagyobb előnye talán az, hogy olcsók, pár száz forint egy ilyen, és aztán minden használat után el kell dobni, és a legkomolyabb, amit eddig használtam, az ez a 3M félelarc, amihez vannak külön ilyen csak por ellen szűrőbetétek, és egyébként, ami most rajta van, ezek pedig ilyen szerves gőzök ellen védő aktív szenes szűrőbetétek, de ebből létezik például különböző oldószerek ellen védő szűrőbetét is. Ezt én legutóbb akkor használtam, amikor festékszóróval, oldószeres festékkel festettem itt a műhelynek a külsejét is, és ott terjengett a higító. Ezek a jók, ahogy mondtam, az ilyen oldószerek és különböző gőzök és gázok ellen is, azonban ez eléggé drága, meg ehhez a szűrőbetét sem olcsó, de nem is ez volt vele a fő problémám, hanem az, hogy mivel ez egy ilyen műanyagból és gumiból készült félálarc, ez viszonylag nehéz, és ezért nem igazán kényelmes hosszabb távon a viselete, és ezen kívül, mivel ilyen gumiból és műanyagból készült, teljesen olyan szempontból előnyös, hogy teljesen körbezárja az arcot, és mellette nem jön be a levegő, tehát nagyon jól véd és nagyon jól szűr, ilyen szempontból nincs vele semmi probléma, azonban iszonyatosan izzasztó, tehát egyrészt, mivel nehéz, nem igazán kényelmes viselet, másrészt nagyon bele lehet izzadni, mert hiszen egy ilyen műanyag és gumi dolog veszi körbe teljesen az arcodat, tehát ez igazából hosszabb távon, hát enyhén szólva nem igazán komfortos viselet, és ezért, amikor olyan dolog volt, hogy tudtam jól, hogy órákon keresztül fogok dolgozni vassal vagy fával, akkor egyszerűen ezt fel sem vettem, mert egyszerűen nem kényelmes, nem akarsz benne hosszabb távon lenni, mert nehéz és izzasztó. Na és hát ebben a helyzetben, amikor úgy volt, hogy már évek óta éreztem is, hogy nem jó ez így, hogyha kockáztatom a tüdőm hosszú távú egészségét, de nem is volt olyan, amit igazán hatékonyan és szívesen is használtam volna. Ebben a helyzetben találtak meg a Basecamp-től, és írtak nekem egy e-mailt, hogy lenne néhány maszkjuk, látták a videóimat, és látták, hogy én ilyen fémekkel, meg fákkal is dolgozom, és küldenének néhány maszkot. Annyit kérnek, hogy próbáljam ki, csináljak róla egy videót, és mondjam el őszintén, hogy mi a véleményem róluk. Hát ez, hogy őszinte véleményt mondjak, ez nem okoz problémát, sőt, nem is vagyok hajlandó másmilyen véleményt mondani, csak is őszintét. Nekem kétféle maszkot küldtek a termékpalettájukból, ez tulajdonképpen a két legmagasabb kategóriájú, a két csúcsmodell, az N Plus és az M Pro. A kettő között hát többféle különbség is van, de a lényeg ugyanaz. Mindegyik ilyen cserélhető aktív szenes
papír jellegű szűrőbetéteket használ. Minden készletben van is alapból 6 darab, illetve 7 darab, mert van egy a maszkban, meg van hozzá még plusz 6 darab ilyen szűrőbetét. Most nézzük meg először a maszkokat. Én először ezt az N plusz típust próbáltam ki. Ez most a legeslegújabb fejlesztésük. Ez olyan, hogy itt hátul egyetlen tépőzárral záródik, és akkor itt ezeken a lyukakon pedig kijön a fül. Hát megmutatom, hogy ezt hogyan kell viselni. Gyakorlatilag ennyi így egy mozdulattal lehet felvenni. Igazából itt az arcon körbe teljesen jól illeszkedik, egy ilyen rugalmas hálós, belül pedig neoprén anyaga van, és úgy van kiképezve, hogy itt teljesen az arcon mindenhol körbe nagyon jól illeszkedik, és a levegő pedig a maszk anyagán keresztül mindenhol, és aztán pedig a bente lévő szűrőbetéten keresztül jön befelé, kifelé pedig ezen a mindkét oldalon látható szelepen, ezt majd megmutatom közelről. Ez ugye láttad, hogy ezt így egy mozdulattal lehet felvenni, meg levenni is ugyanennyi. Nekem ez azért nem tökéletesen kényelmes, lehet, hogy az én fejformám vagy a fülem elhelyezkedése egy kicsit eltér az átlagostól, ezt nem tudom, de látod, hogy egy kicsit így húzza lefelé a fülemet. Nem vészes, de nekem a másik egy kicsit kényelmesebb volt. Ezért én múltkor az egész napos munkánál már ezt viseltem. Ennek 2 ilyen pántja van. Az egyik, a felső az így hosszáságában állítható, az alsó pedig tépőzáras, és akkor ezt így kell felvenni, hogy először itt fent a tarkódra felteszed, és akkor utána pedig ezzel a tépőzárassal itt hátul összefogod, és ez, ahogy látod, ez ugye nem a fül, tulajdonképpen nem a fül tartja meg magát a maszkot, hanem ez a felső pánt, meg az alsó pánt két irányba. Nekem ez kényelmesebb volt, mert nem húzza lefelé a fülemet, de egyébként hozzáteszem, hogy ez sem rossz, tehát egyáltalán nem vészes, és még egyszer mondom, valószínűleg az én fülformám vagy a fülem elhelyezkedése nem olyan, mint az átlagnak. Nekem minden esetre ez kényelmesebb volt. Azt mondja a gyártó, hogy ez, mivel ilyen egyetlen egy tépőzárral, egy mozdulattal fel meg levehető, ez való inkább azoknak, azt ajánlja a gyártó, akik rövidebb időig sokszor használják egy nap. Ezt az M Pro-t pedig azoknak ajánlja inkább, akik egyhuzamba hosszabb ideig viselik a maszkot. Please don't leave me, baby. Don't let me go. I'll be lost in this world without you, honey. Na most nézd meg ezt, meg nézd meg ezt. Gyakorlatilag ma szinte egész nap a maszkban voltam, és 30 fok van, és azt kell mondjam, hogy meglepően jó, tehát attól tartottam, hogy majd baromira bele fogok izzadni. Nyilván valamennyire meleg, de nem annyira vészes, és egész nap szemüvegbe voltam, hogy a szemembe sem menjen bele a por, és nem párásodott be egyáltalán. Itt az oldalán ezek a szelepek, ezek kiengedik a levegőt, majd megmutatom közelebbről is, és ezért nem a szemüveg alá megy, meg nem magát a maszkot nedvesíti be a kilélegzett levegő, hanem a szelepeken keresztül távozik a nagyobbik része, és ezért nem párásodik a szemüveg, meg ezért nem lesz csuromnedves magának a maszknak az anyaga, mert befelé ugyan az egész maszkanyagon jön a levegő, kifelé viszont a nagyobbik része a szelepeken megy, és ezért nem nedvesedik annyira át az anyag, ezért nem is tapad bele annyira a por, mivel nem nedves, vagy nem nagyon nedves a maszknak az anyaga. Szakállhoz is jó, attól tartottam, hogy majd így alatta bemegy a levegő, vagy ilyesmi, de teljesen itt alul neki szorítja az államnak a szakállamat, és igazából ott sem szelel, hanem érezni, hogy a maszkon keresztül
jön befelé a levegő. Ja, és megmutatom majd a zsebkendőmet, ugyanis valamelyik nap, szerintem talán akkor, amikor a betonkeverőnek a lábát hegesztettem, akkor utána direkt csináltam egy fotót a zsebkendőmről, amiből belefújtam az orromat. Hát nyilván ilyet ti is láttatok már otthon saját magatoknál, amikor egy ilyen poros munkanap után, meg még másnap reggel is mi jön az embernek a tüdejéből, és most az előbb is fújtam orrot, és semmi, tiszta a zsebkendő, szóval jól működik. Na most itt közelebbről is megmutatom, ugye itt van az N+, ez a legújabb modelljük, ez látod, hogy egy ilyen hálós anyag kívül, és akkor benne van egy ilyen lyukacsos, rugalmas neoprén anyag, ez minden irányban rugalmas és ilyen puha, igazából nagyon kellemes, és a belseje pedig még egy ilyen finom anyag, és akkor ezen belül van ugye belehelyezve ez a szűrőbetét. Egyébként ez a szűrőbetét, ez mindegyikben ugyanolyan, és pluszban is rendelhető külön a honlapjukon, hiszen ugye maga a maszk az nem eldobandó, hanem nagyon sokszor használható és kimosható, és tulajdonképpen akárhány ilyen szűrőbetétet elhasználhatsz vele. Hogy mikor kell a szűrőbetétet lecserélni, azt meg látszik majd, amikor itt belül a szűrőbetétnek a belseje, ezen már látszik, hogy egy kicsit poros, de hát én ezt egész nap viseltem, már egy egész napon keresztül viseltem. Amikor ez itt belül már elporosodik, akkor érdemes lecserélni, de hát egy teljes nap használat után még ez egyáltalán nem csereérett, úgyhogy egy szűrőbetét valószínűleg egészen sokáig kitart. Szóval a lényeg, hogy mindegyiknek ilyen hálós anyaga van, ebben ilyen rugalmas neoprén van a belsejében, ebben nincsen, hanem ez egy ilyen több rétegű hálós anyag, ugyanolyan szűrőbetét van benne. A leglényegesebb különbség az az én véleményem szerint a kialakításukban, tehát a formájukban van, hogy hogyan illeszkedik a fejre. Ugye ez ezzel a kétpántos módon, ez pedig ezzel a még gyorsabban fellevehető egypántos módon. Amúgy a szűrőbetétet úgy lehet cserélni, hogy ez a szelep, itt, hogyha itt belül megfogod ezt a pöckét, és itt belül elfordítod, akkor így szét lehet venni magát ezt a szelepet. Ugye ez úgy működik, hogy amikor befelé szívod a levegőt, akkor ez így hozzátapad ide, és nem engedi a levegőt befelé, amikor kifelé fújod, akkor pedig itt elemelkedik, és rajta keresztül megy ki a levegő nagyobb része. És akkor ezt a szelepet így szétszedve, így a szűrőbetét és a maszk anyaga elvehető egymástól, és így kivehető a szűrőbetét, és kicserélhető. Na és mindegyik olyan, hogy itt az orránál pedig van benne egy ilyen fémbetét, egy ilyen műanyag burkolatú fémbetét, és ezzel így rá lehet alakítani az embernek az orrnyergére, tehát itt is megfelelően fog illeszkedni. A honlapjukon közvetlenül lehet megrendelni ezeket a cuccokat, berakom a honlapnak, meg ezeknek a termékeknek a linkjét, ott meg lehet venni. Nem vészes az ára, szerintem legalábbis ahhoz képest, hogyha megnézed, hogy amúgy az ilyen cuccok mennyibe kerülnek a neten. Hozzáteszem, hogy ilyen cuccok nincsenek is, mert vagy ilyen eldobható papírmaszkok vannak, vagy azok amit az előbb mutattam, a 3M-hez hasonló ilyen gumi és műanyagból készült félállarcok, és ez a fajta megoldással én nem találkoztam eddig, hogy egy nem eldobható, hanem egy ilyen textil neoprén maszk, ami mégis teljesen jól illeszkedik, és cserélhető betéttel rendelkezik. Én ilyenfajta megoldással eddig nem találkoztam, tehát nem nagyon van konkurenciája a maga nemében. A lényeg, hogy ez az N+, ez most náluk a legmagasabb áru, legfejlettebb termék, ez $27, az M Pro az pedig 25, mindegyik kapható olyan csomagban is, amiben 2 maszk van egybe csomagolva, úgy olcsóbbra jön ki, és egyébként azzal együtt, hogy külföldről küldik a csomagot, azzal együtt nem olyan vészes szerintem a szállítási költség, mert $6, főleg, hogyha nem egy maszkot rendelsz, hanem többet, meg akár alapból veszel hozzá plusz
szűrőbetétet is, akkor úgy már arányaiban nem jön ki sokra a szállítás. Még egyszer mondom, minden csomagban van egy maszk, amiben gyárilag már benne van egy szűrőbetét, meg még 6 betét van hozzá. Ez egy barkács műhelyben már eleve baromi sokáig elég, és mivel ez mosható, ez szerintem, és látszik, hogy nagyon jó minőségben van megvarva, teljesen kifogástalan az egésznek az összerakási minősége is. Én szerintem ez jó pár évig ki fogja bírni egy ilyen maszkkal, betétekkel együtt, meg tehát így valójában az egy évre jutó költsége is meglehetősen alacsony lehet. But you already closed the door. Egyébként, mint ilyen alkalmas nem csak munkavédelemre, hanem azt írja a gyártó, hogy például kerékpározás során is olyan poros környezetben, mit tudom én, terepkerékpározásnál vagy terepmotorozásnál is jó, hogy ne szívj be sok port, de például allergiás embereknek olyan területeken, ahol nagyon sok az allergén pollen, ott is nagyon jó, hiszen azt is elvileg ilyen 90 sok százalékos arányban kiszűri a levegőből. Ja, és hogy egy kis bónusz is legyen a videóban, az öcsémnek is adtam egy ilyen maszkot, hogy próbálja ki, használja nyugodtan, és hogyha van vele tapasztalata, akkor majd készítsen róla egy kis videót, hát ezt küldte. Itt a korlátnak az éleit fogom szépen végig lecsiszolni, hogy mikor megy föl a kisfiam, akkor ne menjen szálka a kezébe, meg hogy ne vágja el, ne legyen ilyen éles. Azt gondolom, hogy egy nagyon robusztus, jó kialakítású, rugalmas maszk. Abszolút látszik rajta, hogy ez egy minőségi darab, tehát nem egy ilyen eldobható kategóriájú dolog. Tényleg nagyon jó kis rugalmassága van, a tépőzára is tényleg elég nagy, és szépen jól fel van varva, masszív, jól rögzíti a maszkot az embernek a fején. Azt leszámítva, hogy ugye a fülrész kialakítása nem a legjobb, mert kicsit a fülemet nyomja. Arra, amire én használtam, itt a csiszolásnál szerintem nagyon alkalmas, szinte semmi nem jut be, úgyhogy ehhez a feladathoz mindenképpen ajánlom, hiszen tényleg jobb volt vele, mint nélküle. De ami a fűnyírást illeti, valójában talán a por annyira nem volt zavaró, tehát arra nem feltétlen volt szükséges, viszont azt vettem észre, hogy a kifufogógáznak a szaga az nem jut be, úgyhogy ezt nyilván a benne lévő szűrő kiszűri. Na és végül, ahogy kérték az őszinte véleményem, köszi Basecamp, végre egy olyan maszk, ami jól szűr, nem izzaszt, nem kényelmetlen a viselése hosszabb távon se, úgyhogy végre ezentúl én is minden ilyen munkához tudok majd maszkot viselni, és végre nem kell azon aggódnom, hogy milyen port köpök másnap reggel is még, miután egy hosszabb munkanapon túl vagyok poros környezetben. Nekem nagyon bevált, nem tudok rá semmi rosszat mondani, látszik, hogy ez már egy
évtizede működő cég, ahol folyamatosan azon dolgoztak. Meg lehet nézni egyébként a honlapjukon, ott van, hogy évről évre hogyan fejlődtek, milyen új modellekkel jöttek ki. Teljesen látszik, hogy folyamatosan a visszajövő visszajelzések alapján, meg a tapasztalatok alapján fejlesztették folyamatosan a termékeket, és mostanra eljutottak oda, hogy ez már tényleg minden szempontból megfelelő, nagyon könnyű, kényelmes viselet, múltkor tényleg egész nap rajtam volt, szinte egyhuzamba, jól kiszűrte a port, egyáltalán nem lett poros a zsebkendőm, miután a nap végén orrot fújtam. Nem izzaszt meg, nem párásítja be a szemüveget, és igazából nem is drága, főleg akkor nem, hogyha figyelembe veszed, hogy tulajdonképpen ezt a saját egészségedért viseled, az meg ugye nem lehet drága. A lényeg, hogy én ajánlani tudom, link a leírásban. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra, viseljetek ti is mindenféle védőfelszerelést, ahogy már sok videóban mondtam, a hallásvédelem, a szemvédelem, a fizikai behatások elleni védelem, kesztyű és védőruha baromi fontos, és légzésvédelem. Legyetek egészségesek, hogyha hasznos volt ez a videó számotokra, akkor kérek egy lájkot a videó alatt szokás szerint, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Don't know what else I can do for you, babe. No, I've always been by your side. With some time, I know the wounds can heal. Put out the fire in your eyes.